I like soft ones. I would not like to have it from leather just because of that leather business. But then I needed something which could take in a computer, but which would not look as a luggage. And I like simple things. And that was rather difficult because it's quite difficult to find a very simple looking thing nowadays. Az eddig megszólalók a fiatalabb korosztályt képviselték. Akihez most látogatunk, öröki fiú az anyám korosztályából. Hídvégi Valéria sikeres fiatal színésznő volt a II. Világháború előtt és alatt Magyarországon. Koránál fogva neki táskaügyben is hasonló tapasztalatai lehetnek, mint az édesanyámnak. Első kérdés, milyen táskát választ az ember? Sosem a praktikust. Mindig azt, amit tetszett. És akkor később azt mondom, mi a Fészkes Ferinek vettem én ezt a táskát? Először is nincs rá szükségem, másodszor miért? Mert tetszett. Természetesen a táska, amikor már idősebb vagy kislány, ahhoz kesztyű járt az én koromba, és hozzáillő cipő. Tehát ez, amikor elmentek vásárolni, akkor ezt a 3 tárgyat így keresték együtt, mondjuk az édesanyjával? Az édesanyám keresse a 3 tárgyat. A táskát, amit sosem azt kaptam meg, ami nekem tetszett, mindig azt, ami a mamának tetszett. Ez jobb neked, mint az. Szóval. 2 dolgot csináltam a gimnázium az érettségi után. Levágattam a hajamat önállóan, és vettem táskát. Ez igen. És mit szólt a mamája mindez? Hát a mama mindig ellenezte, amit én csináltam. Értem. Az én mamám az egy nagyon erős asszony volt, egy somogyi bicskás. És mindig az volt, amit ő akart. Még akkor is, amikor már minden házasságomban, ahová mentem a világba, a mamát vittem. De mindig ő maradt a boss, a főnök. És tudja, az az érdekes, hogy itt vagyok egy öreg asszony, és ha bármi van, én mindig azt gondolom, vajon a mama helyeselné-e? Vajon a mama mit szólna hozzá? I don't know if I need a practical. I want a nice handbag, first of all. So the most important thing is the outlook? The outlook is more important. And the practicality is, yes, but it's in a third place as far as priorities are concerned. But you go mad with looking for your keys, which are sunk but under... But I will never in my life give up and decide for something which like has a big pocket outside, you know, for the cell phone. Because if it doesn't look nice, I will not have it, even if it's 500 times more practical than anything else. Megáll az ész, mármint a férfi elme. Azt gondolná az ember, hogy nincs fontosabb egy táska használhatóságánál. Hollandiában járunk. Egy olyan fiatal táskatervezőt keresünk fel, aki már koránál fogva is talán racionálisabb. Bár meglátva a műterme előtt parkoló autója színét, elbizonytalanodtam. That one is totally not practical, but it's just a jewel, and that was my idea for the graduation collection. It's also possible to do it then because you don't have to think of the customer, you don't have to think of the user. And now, 4 years later, I make, of course, bags that are practical, and people, they want to have a pocket for the mobile phone, they want to have some hooks in it so that you can keep your keys on it, things like that. So now I think practical, but at the start, when I graduated, I only made nice shapes, and it was a bag. Which is your favorite here? Just point. Still the graduation bag. That? Yeah. Which is completely... It's totally not practical, but it's really... when there should be a fire here, I should take that one first out of this place. Yeah. And sometimes I am more indulgent with handbags and with shoes than with anything else. I'm ready to pay more, relatively, to buy more expensive than with anything else. I would not buy from a bazaar a cheap handbag. I'm very particular. That's my upbringing a little bit. My mother used to say, the main thing is, my dear, that the accessories should be good. The shoes and the handbag. And that somehow stayed with me. Each year I maybe spend more on handbags than I used to. Really? Well,
maybe because I have more money the older I get. Hopefully. But you hit thresholds. You think, I'll never spend more than $100 on a bag, and then you do. And it's like an addiction, right? And then you say, well, I'll never spend more than $200 on a bag, and then you do. May I ask how much was that? The one in New York? Yes. It was only $800. But then it's all relative, because my husband said to me last week, well, how much is an expensive handbag? And I said, well, what do you mean? And he said, well, it was the bag I got you in New York. Would that be considered a very expensive handbag? And I said, well, yeah, but it's really relative. It's like all things in life. There are some things that are much more. And I said, why do you ask? And he said, well, a colleague of mine, a woman, had her purse stolen from her office, and she was very upset about it because she said the purse was very expensive. And I said, well, what brand was it? He said, I don't know. And I said, was it, and I don't know why I made the suggestion, but I said, is it a Miu Miu bag, which is a brand? And he said, yes, that's what it was. And I said, oh, well, it was probably $3,000 or $4,000 then. And he was just, he thought he'd spent the world buying me this purse from New York. He thought it was like he bought me the Maserati of bags, but the poor man didn't realize that it was still a Toyota. This is ostrich, peacock, toad, a kind of frog, peacock legs, antelope, it's always very soft, zebra, foal, so small horse, a horse, fish, you can have, and stingray. Yeah. Azt hiszem, hogy 1941 volt. Velencébe meghívtak a lángok bemutatására. 4-en játszottunk benne. Kis Ferenc, Jávor Pál, Mezei Mária és én. És egy csomó magyar lejött Velencébe. Háború volt, és a Szent Márk templom, a bazilikája, egész a tetejéig homokzsákokkal volt eltakarva. Fény nem volt, csak gyertyafény. Én pedig vándorútra keltem az kis görbe hidakon és a kis utcákon. Kerestem egy táskát, hát nem mehetek vissza-haza, annélkül, hogy bármit is vennék. Szóval egy kis üzletbe láttam ezt a táskát, és bementem, és azt mondta a tulajdonos, questo crocodilo? Krokodil. Megmutatta belül, hogy milyen szép. Ha most nem tudom kinyitni. De. Ez gyönyörűen van kidolgozva, ezt ki lehet nyitni. Ja, hogy az még egy pénztárca is ott belül. És ez akkor az volt a divat, hogy így vittük a táskákat, de ennek volt egy ilyen fogója. Ezt lehetett így vinni. Szóval mondta az árat, és mondtam, questo è molto, non posso pagare questo. Azt mondta, lei tedeschi? Tedeschi német. No, io sono ungherese. Ah, ungherese, Giovanna, è bionda, ragazza molto bella. You can have it cheaper. Na, So, néha előnye van az embernek. Megvettem őt.